Hát, na, jó indulattal bazzik, rá volt esve. Majd lehet menni. Na ez a Csokonai utca közepe. Tényleg Zümi? Most ne hazudjál már, most mi hazudsz bele? Ez az első nap. Első nap, ez a bázis. Ugye Robi? Robi, hogy egyem azt a V alakú kivágást. Nyakamon? Nem a nyakadon hülye. Triple X? Neked is így van, mint nekem, bazd meg. Nézd meg! Látod, nekem is úgy van. Há, Robi, ennyi, bazd meg. Há, Robi, hete Robi. Ennyi Robikám. Lacikám, ugye? Nem így van, Laca? Nem tudom, miről van szó. Há, Laci! Laci, tudod? Laci, bocsánat. Zoli, hogy rohadjál meg, nézzél már ide bele a kamerába. Itt semmi nem fog látszani, nem baj, a szöveg a hanghatások lényeg, lesznek. mert legalább tudod, nem sokkal mert a minőség miatt. Zoli, hogy egyem azt a rózsaszín párduc fejedet, azt. Hányja bele a képernyőbe, te. Mint ami volt Dunavalsányban. Zoli, jól vagy? Nem. Ott a Mexikánál voltam? Most legalább most azt lett? Nem, csak úgy voltunk.